A Kazakh Köztársaság egy közép-ázsiai ország. A maga 2,7 millió négyzetkilométeres területével a világ 9. legnagyobb állama, ahol Magyarország körülbelül 29-szer férne el, lakosainak száma azonban ehhez képest meglehetősen alacsony, mindössze 20 millió fő. Az ország rengeteg kőolajjal, földgázzal és hatalmas ásványkincs készlettel is rendelkezik. Függetlenségét 1991-ben nyerte el, miután összeomlott a Szovjetunió. A többi közép-ázsiai országhoz hasonlóan Kazahsztán is erősen autokrata berendezkedésű, ahol a választások nem szabadok, a média a kormány befolyása alatt áll, és elnyomnak minden ellenzéki megmozdulást. A kazakh szó a türk kaz kifejezésből ered, amely vándort jelent, a sztán pedig a perzsa ország vagy föld szóból származik, így Kazahsztánt a vándorok földjének lehetne lefordítani. Kazahsztán a világ legnagyobb területű tengerpart nélküli országa. A Kaszpi-tenger nem számít, mert az valójában a világ legnagyobb tava. A hagyományos kazakh naptárban minden év egy-egy állatról van elnevezve, így van birka, ló, kutya, kígyó és disznó éve is. A naptár az egér évével kezdődik, mert egy kazakh népmese szerint az egér képes volt felmászni a többi állat hátára, és elsőként látta meg a napot. Kazahsztánról sokaknak a brit komikus Sacha Baron Cohen karaktere Borát jut először eszébe. A szatirikus, fekete humorú, kazakh újságíró kalandjait bemutató Borát című film a mai napig a világ legsikeresebb áldokumentumfilmje, amely világszerte 260 millió dolláros profitot termelt. A film Kazahsztánban játszódó jeleneteit azonban valójában Romániában vették fel. Az ország fővárosa Asztana kazakh nyelven szó szerint azt jelenti, hogy főváros. Milyen furcsa lenne, hogyha a térképeken Budapest helyett az lenne feltüntetve, hogy főváros. A várost 2019-ben átnevezték Nur-Szultánra, az ország első elnökének tiszteletére. 2022-ben azonban visszakeresztelték Asztanára. A város ezzel be is került a Guinness rekordok könyvébe, mint az elmúlt 50 év alatt legtöbbször nevet váltott főváros. Asztana az elmúlt fél évszázadban ugyanis 6-szor változtatta meg a nevét. 1949. augusztus 29-én a szovjetek a kazahsztáni Szemej városától 150 kilométerre nyugatra robbantották fel az első atombombájukat. A következő 40 évben 456 kísérletet hajtottak végre egy Szlovénia nagyságú területen. Kazahsztán zászlaja az ország egyik nemzeti jelképe. A világos kék a türk népek közös színe. Itt a végtelen égboltra is utal, amely az emberek jólétét, nyugalmát, békéjét és egységét őrzi. A nap és az aranysas a szabadság szeretetre, illetve a kazahok magas röptű gondolataira, illetve magasztos eszményeire utal. A zászló bal oldalán jellegzetes népi díszítő motívum látható. Kazahsztán nagyon gazdag természeti kincsekben. A periódusos rendszer 99 eleme megtalálható az országban. Kazahsztánt egy 7644 kilométeres határszakasz választja el Oroszországtól, amely a második leghosszabb határszakasz, ami elválaszt egymástól két országot. Csak a 8893 kilométeres amerikai-kanadai határ hosszabb. Az 1930-as évek sztálini Szovjetuniójában az ukránok ellen végrehajtott mesterséges éhínség, a holodomor az utóbbi években viszonylag közismert történelmi ténnyé vált. Hasonló zajlott le Kazahsztánban is, amely goloszcsekini népirtásként vonult be a történelembe, és lakosság arányosan több áldozatot szedett, mint az ukrán, bár nyilván az ilyen tragédiákat nem lehet összehasonlítani, hiszen egyetlen ember élete is számít. Az ország lakosságának több mint fele 30 éven aluli. 1997-ig Almaty volt Kazahsztán fővárosa. Neve kazakh nyelven azt jelenti, hogy almafák földje, ugyanis a kazahok meg vannak győződve arról, hogy az alma valójában az ő országukból származik. Az ország északi részén fekvő Jekibástüc városában található a világ legnagyobb kéménye. A Gres 2 nevű széntüzelésű erőmű kéményét még 1987-ben építették, a magassága pedig 419,7 méter. A Kazahsztánban található Balkás a világ 15. legnagyobb tava. A tó közepén lévő keskeny szoros lényegében két részre osztja a tavat. Ami még ennél is érdekesebb, hogy a tó nyugati részén a víz édes, a keleti részén pedig sós. Kazahsztánnak tengere ugyan nincs, haditengerészete azonban van, amely 3000 főből és 14 hajóból áll. A Kaszpi-tengeren tevékenykednek, amiről ugye már megbeszéltük, hogy nem tenger, hanem a világ legnagyobb tava.
A tengerészek elsősorban határvédelmi feladatokat látnak el. 1991-ben a Szovjetunió nem egyik napról a másikra omlott össze, hanem a tagállamok fokozatos kiválásával. A sort Litvánia kezdte el még márciusban, és a kiválások egészen decemberig elhúzódtak. Logikus lenne, hogy Oroszország lett az utolsó állam, amely elhagyta a kommunista nagyhatalmat. Valójában a Kazah-Szovjet Szocialista Köztársaság kiáltotta ki utolsónak a függetlenségét 1992. december 16-án, 4 nappal Oroszország kiválása után, így technikailag 4 napig Kazahsztán volt a teljes Szovjetunió. Viszonylagos alacsony népessége ellenére Kazahsztán meglehetősen sokszínű ország, ugyanis 120 etnikai csoport él itt. 1957-ben a Sputnik egy műhold fellövésével szimbolikusan is eldördült az a startpisztoly, amely az űrverseny kezdetét jelentette. A szovjetek a bajkonuri űrközpontból lőtték fel a Szojuz rakétákat, és számos elsőbséget gyűjtöttek be amerikai riválisuk előtt. A Szovjetunió széthullása után azonban Bajkonur kazah fennhatóság alá került. Mivel az oroszok szerették volna folytatni az űrprogramjukat, kompromisszumos megoldást kellett találni. Oroszország első körben 99 éves bérleti szerződést próbált kötni Bajkonurra, de végül beleegyezett a 6000 négyzetkilométeres terület évi $115 millió bérleti összegébe 20 évre, kiegészítve egy 10 éves meghosszabbítási opcióval. 2005-ben az Orosz Föderációs Tanács ratifikálta az Oroszország és Kazahsztán közti megállapodást, amely 2050-ig meghosszabbította Oroszországnak az űrrepülőtér bérleti idejét. Kazahsztán az utolsó egykori szovjet tagköztársaság, amely saját nemzeti valutát kapott. A tengét 1993. december 12-én vezették be, addig az orosz rubel volt az ország hivatalos fizetőeszköze. Azóta december 12-e a kazah nemzeti valuta bevezetésének napja. Kazahsztán első pénznyomdája csak 1995-ben kezdte meg működését, így addig a tenge bankjegyeket Angliában állították elő, a fénypénzeket pedig Németországban verték. Amúgy nem túl acélos valuta, ugyanis 100 tenge körülbelül 80 forintot ér. Az ország hivatalos nyelve a kazah, amely történelme során több írásmódot is használt. A 11. századtól kezdve az arab írást használták egészen 1929-ig, amikor átváltottak a latin betűkre. 1940-ben bevezették a Cirill ABC-t. Az arab írást ma is használják a kazah nyelvben Afganisztánban, Iránban és a kínai Xinjiang ujgur autonóm területen, ahol jelentős kisebbségi nyelv. A törökországi és az európai kazah diaszpórák a latin ABC-t használják. 2017-ben a kazah kormány határozatot hozott a latin betűs írás újbóli bevezetéséről. Nurszultán Nazarbayev elnök elrendelte, hogy azt 2025-ig hajtsák is végre. Egy évvel később egy újabb elnöki rendelet ezt a határidőt 2023 és 2031 közé tette.